Csak egy nagyon kicsit játszottam. Csak 16 órát és 35 percet játszottam. Most bekusoltatjuk a csávót, aki beszél. És nézd, 100%-a van a kapus cucca. És 0% van, hogy elrontja az első hozzáérintését. És 100-on van a gyorsasága. Tehát nézd, az első hármunk, konkrétan teljes energiánk van, és Ronaldo pedig konkrétan 100 km/h megy. Nézd, már milyen vicces Ronaldo van, nézd. Szerintem lehet, hogy nem gyorsan, amikor mit veszel el Ronaldótól? Akkor belé csúszok. Nem áll. Kinek passzolsz a kapuson kívül? Várj, menj vissza. Ne! Jó, na azért. És ezt berugom. Mi? Nem tudok lőni. De nem is akarok lőni, passzolni akarok. Ez a legjobb stratégia, ezzel nyertek 3 eurót, vagy európai tucat. És nyertünk. Ronaldo. Most is. Nem csúnya. Várj. 30 gól van 16 játék alatt. De mi? Adja. Véletlenül belécsúsz. Mi nem tudok belécsúszni? Konkrétan olyan jó az a FIFA játék, mint én fociba. Na, egyébként annyira. Hát, nézzem majd milyen gyorsan. Mi? Az berúgja. Lehet, hogy átváltoztattam azt a százalékot, hogy elrontja a gólot 0. Ja, azt szerintem offside. Ja, nem? Ez berúgja, és akkor szű. Hát, ja. Bár nézd. Ja, most a másik cuccát csinálja. A labdát. Akkor szétterem a láb, bármint, hogy érted? Ahol 2-ször annyi gólja van, mint játékai. És akkor véletlenül berugom. Szű! Nem akarom, menj arra, és akkor nem csinálja a celebrációt. Most kire mutat? Ja, jó. Már nézd, körülmegyek a kapuson, körülmegyek. Ne! Jaj, ne! Én nem tudok, hogy kell lőni. Én nem is tudom, hogy hol van az L betű. Hogy lehet elront? Várj. Firefox. Left bumper. Az hol van? Oké, várj. Szóval menjél be? Nem tudok még mindig se célozni. Ezt hogyan el fogom rontani, ezt a lövést? Látod? Mi? Berúgtam! Tehát akkor megyek striket, nézd. Jump to simulation. És akkor nézd. B. És 5 óra nyertünk. Szóval hát jó, és most már Liverpool ellen leszünk. Hát, de nézd, várj, Liverpool hol van? Liverpool 7. az Hát mi pedig, nézd már, 93 gól difference. Ez azt jelenti, hogy amennyi gólt rúgtunk, és amennyi gólt rúgtak nekünk. Órával, hogy már annyira... Jó, nem érdekel a nagyon menő animáció. Ez copyright, mindegy. Jó, menjél bele. Ott az a 2 Ja, az egyiknek van haja. Miért ők kezdenek a labdával? Hát még mindig le fogom győzni 8-0-ra, szóval annyira nem fontos. Hé, mit rúg be? Kérek egy szabadrugást. Kérem a labdát, kérem! Jó, köszi. Adjad vissza a Rinyádónak, bármit. Jó, rúgjad be. És ez körül fog menni mindenki. Encara Ronaldo! Ez milyen FIFA hallod. Nézd már, az egyik csávot így ezt csinálja, hogy passzolja a Rinyádó. Passz! Nem is tudom megszerezni a labdát, akkor hogy passzolnak. Beléd megyek, köszi. Véletlen volt, bocsi, nem baj. Nem érdekel az Alex Scott. Alex Scott az egy hülye. Bum, passzoljad Ronaldónak. És akkor nem fogtok megölni. És körülmegyek a kapuson. Kérek 11-es. Ronaldónak, és akkor Ronaldo. Mondom Jó, vegyed el. Az offside, az fullos offside. Milyen szexi löbbel, mint hogy akkor várj, akkor Brown is belerugunk. Az milyen jó lövés volt, csak nem ment át a csávomhoz. Passzolja Ronaldo! Ja, már nem céloztam rá még. Hát soha nem fogok rá célozni. És akkor nézd, körülmegyek.
Mondom. Ja, akkor nem megyek körül, akkor tudom mit, akkor kérem a labdát. Kérem a labdát. Mondom, kérem a labdát. Mondom, kérem a... De... Passzoljad, és akkor ő körül megy. Én kell Ronaldo, berúgja, nem rúgja be, de a másik csávó berúgja, Rashford. De miért lopod el a killet? Vagy nem killet, ezen Porter, Ronaldo. És akkor már nézni, prau! És akkor fiú, barrau, hol. Kérek, izé. Köszi. És akkor most már mit kell csinálni vele? Szóval mit kell hozzájönni? Szerintem ezt kell megcsinálni. És így benn fog menni. Bármint, hogy nagyon fájt. Jó, vegyed el, köszi. Passzolja a Rinyá, bármint, hogy Ronaldo. És akkor nézed? És azt berúgja. Én vagyok a legjobb játékos. Nem mint az összes settingeim, én a maximum. Ja, lőtt egy izé. Mester 3-ast. Az nagyon menő. És akkor nézd, rúg egy gólt. De miért? Nem vette észre. Kérem a labdát. Rinyá, bármint, hogy Ronaldo kérje. Véletlenül széttörtem a lábait. Vagy bármint, hogy... Jó, passzoljad, szép. Passzoljad. Osimhennek, mondom Osimhennek. Passzoljad Osimhennek. Nem rossz már. Jó, legalább már. Nem is ide. Hallod, kidobom. De mi? Jó, köszi. Köszi a labdát. Jó, passzoljad. Volt, bocsi. Bocsi volt. Nem véletlen volt, hanem bocsi volt. Menjél körül. És berugod. Nem rugod be. Ami eszmet. De nem fut a labdáj. Jó, végre. Valész, körül megyek. Mondom, körül megyek. Lopjad már el a labdát. Te annyira hülye. Jó, kasz. Mit csinál? Te átpasszolod a kaput. Várj, azt berugod. Oké, annyira nem tudtad volna azt berugni, mert ott volt konkrétan a kapus. Gyere, jó, gyere. Jó, menjél! Köszi a labdát. Ha Ronaldo nem is az izé striker, és még... Hogy rattad el? Mármint, hogy... Várj. Bum! Meghalt. Rugod. Tehogy nem rugod be! Hogy? Annyira noob vagy? Mi? Az hogy ment be? Prau! Oké. Ha most rugott egy gólt, és most már nem fog tovább játszani. Hát mit csinálsz? Azon a vicces, hogy megcsinálnám azt, hogy 1-0-ra nyer egy csapat, és akkor a végére én 8-1-re nyerek. Köszi! És akkor már azt nem tudod elrontani. Hallod? Hogy? Ez izé Premier League. És mi történt? Ez mi? Ez ki? Mi van? Lövünk egy mesterre, most például tessék, veled, Osimhen. Mert te jó játékos vagy, csak izé nem vagy. Berugod. Nem vagy olyan rossz, hogy azt nem rugod be. Tessék! Passzoljad le. Szép. Nem, körülmész. Mondom, Passzoljad. Boom. És körülmész, és berugod. Nem mentél körül egyébként, de mindegy, meg mindig berúgtad. Ez egy mindennapos esemény fociba. Nézd, körül megyek. Hallod? Mester 3-as, és körülmentem a kapu. Oké, egyébként annyira... Hát körülmentem, mert már nem volt a gólba, de szerintem annál tudunk még jobbat csinálni. Oké, várj, szóval nézed. Mi van, hogyha így csináljuk, és megpróbáljuk belevinni a gól... Na, az nem fog működni. Prau! És akkor BOOM! És akkor nézed. Prau! Mi csinál? Jó, köszi. De, more, mi csinálsz? Most már meghalsz. Mármint, hogy izé, nem halsz meg, csak izé, már nem fogsz élni. És most már körülmegyünk, és Ne!
Ó, véletlen volt, bocsi, nem is akartam. És akkor nézed. De ne. Not for playing. Easy. Köszönöm, megnézted a videót, iratkozzál fel, vagy nem tudom. Cső.